imádságunkat a himnuszt. Vannak napok, melyek nem szállnak el, de az idők végéig megmaradnak. Mint csillagok ragyognak boldogan, s fényt szórnak minden születő tavaszra. Az a rövid szó mindössze 4 betű, de talán nincs még szó, amely mögött annyi emlék, annyi érzés és annyi tett húzódnak. Azt mondom haza, s látom a falut, ahol születtem. Azt mondom haza, s látom a térképet, a folyó, a tavak kékjét, a völgyek és a síkságok zöldjét. Azt mondom haza, és képzeletemben megelevednek a történelem kőlapjai, és mesélni kezd a múlt. Évek suhannak, századok szállnak, tova tűntek nap, üzenem állnak. Előttünk jártak, végcélhoz értek, itt valló ősök emléke ébred. 177 éve annak, hogy a magyar nép felkelt elnyomójára, fegyvert fogott szabadságának kivívásáért. 1848. Te csillag, te népek hajnalcsillaga, megvirrad, felébredt a föld, s fut a hajnaltól a nagy éjszaka. Különös tavasz volt. A szabadság szele söpört végig Európán, Franciaországban, Olaszországban, Csehországban, Ausztriában forradalom tört ki. A forradalom híre hazánkba is eljutott. Megmozdult Pesten a nép, hogy lerázza a Habsburgok évszázados bilincsét. A március 15-i események irányítói között ott találjuk nagyköltőket, Petőfi Sándort is. A Bielax kávéházban lelkes fiatalok nagy tetszéssel hallgatták meg Jókaitól a proklamációt, Petőfitől a nemzeti dalt. A szakadó esőben körbejárták az egyetemi ifjúságot, az orvosokat, jogászokat. Lefoglalták a Landerelmondát és kinyomtatták a nemzeti dalt és a 12 pontot, amelyben a magyar nép követeléseit foglalták össze. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság, egyetértés. Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését. Felelős mélységre van Budapest.
évenkénti országgyűlés Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgár és vallási tekintetben. Nemzeti közös teherviselés, urvény viszonyok megszüntetés. Esküdtszék képviselt egyenlőség alapján. Nemzeti bank. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra. A magyar katonákat ne vigyék külföldre. Külföldieket vigyék el tőlük. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassa. Unió! Egyenlőség, szabadság, testvérigség! Délutánra csaknem 10 000 ember gyűlt össze a Nemzeti Múzeum terére. Petőfi elszólta a nemzeti dalt, a hatalmas tömeg kórusban mondta a vers refrénjét. Talpra magyar, így a haza, itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, választhatok. A magyarok Istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Ha majd minden rabszolganép járnák megunva síkra lép, piros lóharccal és piros zászlókkal, és a zászlókon eme szent jelszóval. Világszabadság, és ezt elharsogják kelettől nyugatig, és a zsarnokság velük megütközik. A Nemzeti Múzeum elől a tömeg felment Budára, hogy kiszabadítsa arra írót, Táncsics Mihályt. A bécsi udvar megért az eseményektől, mindent megígért, de később nem akarta teljesíteni. Ekkor újra megmozdult a nép. Föltámadott a tenger, a népek tengere, ijesztve eget földet, szilaj hullámokat vet, rémítő ereje. Látjátok ezt a táncot? Halljátok ezt a zenét? Akik még nem tudtátok, most megtanulhatjátok, hogyan mutat a nép.
Pécsi udvar 1848 nyarán támadást szervezett a magyar nép ellen, de Kossuth szavára megmozdult és fegyvert fogott a nemzet. Trombita harsog toppereg! Toppereg! Kész a csatára a sereg! Kész a sereg! Föl az ászlód magasra, egész világ hadd láthassa! Egész világ láthassa! Hadd lássák, s hadd olvassák, rajta szent szó van, szabadság! Szabadság! Aki magyar, aki vitéz! Aki vitéz! Véres a föld lábam alatt! Lábam alatt! Ha lehullak, érkezünk is, ha mindnyájan mit veszünk is. Előre! Előre! A magyar nép fiai, köztük a legszegényebbek is, megértették, hogy veszélyben a haza, és a szabadság zászlajával álltak. Szabad csak az, itt nem rettente volna. Ínség, veszély, kín, meg nem tántorít. És lelki békjó többé nem szorít. Az akkor is a koldus nincs telen. Gazdag, hatalmas, melbilinstelen. Hiába őrzi porpaláblakat, az sose rab, ki lelkében szabad. Ilyen szabad lét, ez nem könnyű játék. Égből lepottyant, nagy lelki ajándék. Szenvedj meg érte, ingyen azt nem adják. Hol áldozat nincs, nincs szabadság. Ott van csupán, ahol szavát megértve. Meghalni tudnak, s élni mernek érte. A vér öntöző magból most kikelt. Ápold, vigyázz rá, őrizd, ünnepeld. Világos. 1849. Csend van. Itt-ott a pernyét, s az eltévedt éjjeli lepkét magasba vágja az öltűz erőre kapott lángja. A venyige sír, mintha a jövője fájna. Újra sötét a csend. Hallod? Harang siet távoli városlamlom templomából. Azt hinnéd, a csend egy mára halállal. Nincs folytatása. Pedig a csendben élnek új csodák, s ezt kapcsol össze egy másik világgal. A lét minden színe benne bieg, mint fejes színben a többi színek, s mint az alvó testében a holnap harca. Szabadság és egyetértés. Váljon valóra
Szabad Magyarország. A Kárpátoktól az Aldunáig egy őszvöltés, egy vadzivatar, szétszórt hajával, véres homlokával áll a viharban maga a magyar. Ha nem születtem volna magyarnak is, néphez állnék ezennel én, mert elhagyott, mert a legelhagyottabb minden népek közt a föld kerekén. Hazaszeretet, mely nem hiányozhaték életünkből. Általa szövődünk nemzetünk történelmébe, akár híresség, közismerté válunk, akár névtelen, ismeretlen, de nélkülözhetetlen emberek vagyunk. Ma büszke azt hiszem, hogy magyar vagyok. Ízzik a lelkem, és szemem ragyog. Ma minden levél, minden ág, egy szót suttog, Magyarország. Ne csak díszedjen a kokárda, légy te is büszke hazádra. Szívünkben hevesen dobognak a harcos ősök, lelkünkben még ma is élnek márciusi hősök. Élj úgy, hogy nem feleded. Szíved talp alatti földje a hazának.